Sziasztok! Üdv mindenkit az idei első videóban. Hosszú volt a tél, alig vártam már, hogy elinduljon a szezon, de szerencsére eljött ez az időpont is, hogy Eperke már Magyarországon van. Volt egy kis szervíz, meg pár apróságot még meg kellett csinálni rajta, és hogy még teljesen készen álljunk az autós talikra, még hátra maradt a tavaszi nagy takarítás, aminek az első részét már el is kezdtem. Nálam 3 részből szokott állni a tavaszi nagytakarítás. Első a motorteret kitakarítom, utána a belsőt, majd utoljára a külsőt. Tegnap végeztem a motortérrel, mindjárt meg is nézzük, hogy milyen lett. És akkor szeretnék még kicsit beszélni a tervekről, hogy 2024-re milyen terveink vannak. Szerencsére már most úgy néz ki, hogy autós talik terén nem lesz hiány, úgyhogy már nagyon sok terv van, amire szeretnénk elmenni, kicsit messzebbiek is vannak, de még időközben mindig szoktak jönni újak, ez mindig így van. Leírtam itt egy papírra, most puskázok, hogy mi az, ami eddig már tuti ott leszünk. Majd bevágom ide a plakátokat, hogy lássátok az eseményhez milyen figyelemfelkeltő plakátok vannak. Most lesz először olyan, hogy duplázunk egy hétvégén, szóval szombaton is megyünk egy talira, majd vasárnap is. Szombaton, április 20-án lesz Balatonfüreden a 17. Balatonfüredi autós találkozó. Itt nevezünk szépségversenyre. Majd másnap, vasárnap 21-én pedig a Reccánra megyünk Tökölre. Ez jó, mert útba esik hazafelé, úgyhogy tökre jó kijött. Majd utána, június 1-én 2 találkozó is van. Van egy a Jelszapáti Eminence Car Show, de szerintem ezt sajnos ki kell hagynunk, mert van egy, ami sokkal jobban érdekel. Ez a második pécsi Japanese Classic autós találkozó kiállításnak is mondható. Tavaly rendeztek először, láttam képeket és videókat, nagyon jó kocsik voltak, sok japán belpiacos, és akkor hát ide szerintem elnézünk, és terve van még június 15-én a Budapest Underground autós tali. Ez a nagybani piacnál lesz megrendezve. Nagyon jó volt a plakát, tisztára olyan feelinget adott, mint a Need for Speed Underground, úgyhogy gondolom próbálják a szervezők kicsit ezt az éjszakai életes feelinget így visszahozni. Úgyhogy meglássuk, hogy ez is milyen lesz. Idénre nagyon sok ötletem van, hosszú volt a tél, volt időm gondolkozni, feltöltődtem energiával, mert azért elég hosszú volt a tavalyi szezon, úgyhogy újult erővel, maximális bevetéssel vágok bele a videózásba. Terveim között van még csinálni pár tesztet, ilyen otthoni autóápolási cuccokat letesztelünk, pár tanácsot fogok mondani, ötleteket, hogy én hogy szoktam csinálni. És akkor nézzük meg, hogy milyen lett a motortér. Kétféle szert használtam. Először a Lotus Cleaningnek az univerzális tisztítószerét, ezzel távolítottam el a koszt, és utána pedig szintén a Lotus Cleaningnek az Engine Shield nevű folyadékával csak be kellett permetezni, és ez egy ilyen vízlepergető réteget képez a felületen. Tegnap este fújtam be, még lehet, hogy nem mindenhol száradt meg 100%-osan, ajánlatos egy 20 órát várni, és utána nem indítani be a botrot, mert nehogy utána ráégjen vagy valami. Hát szerintem az eredmény az magáért beszél, mert elég piszkos volt már.
Úgyhogy 1 évig akkor nyugodt vagyok. Hát kívülről nem olyan tiszta most, pont amikor jöttünk volt némi eső, nem volt sok, de pont arra elegendő, hogy jó saras lett, nagyon ocsmányul néz ki, majd ezt megmossuk. Fölkerült pár matrica is idén. Night Driving-os csoportmatrica, ezt az AMTS-en lehetett kapni tőlük. És ezt is szintén a AMTS-ről hoztam, a Petrol Pozitív csapat matricáját. Be is ültem, mert kicsit fújdogált a szél, hogy a zárószót még elmondjam. Szóval úgy néztem, nagyon jó lesz az időjárás az elkövetkező napokban, úgyhogy holnap kitakarítsuk a belsőt. Remélem tetszett ez a mai gyors beköszönés, úgyhogy ha érdekelnek a további tartalmak, akkor iratkozzatok fel, kedveljétek, és akkor nem sokára jövök a tisztítós videókkal. Sziasztok!